Modric. Ez a 65% körüli labdabirtoklás továbbra is megvan a Real Madridnál. Carvajal, most helyzet is lehet belőle. Carvajal középre, gól! A 30. percben Benzema góljával vezet a Real Madrid. A második helyzetüket már kihasználták. Sergio Ramos, meg Modric is, mert belevezette a bíróba. El Arabi helyzetben, gól! A 60. gólt a Granada szerezte. Itt van Modric labdavesztése, és nincs les. Rocsinától kapta a gólpaszt El Arabi, aki szűk, mennyi, 2 perccel a pályára lépése után megszerzi a Granada egyenlítő gólját. Nagy csere volt Sandováltól. Keylor Navas kiindul, de nem tud. Benzema, Kovacic, Modric, lövőhelyzet, Modric, mekkora gól! 85. perc, vezet a Real Madrid újra. Korábban volt már egy nagy